Szeretettel köszöntök mindenkit, akivel még nem találkoztam, vagy igyekszek az este folyamán mindenkihez odaérni. Elmondom már mindenkinek, hogy drága édesanyám nagyon ritkán jár mostanában mi hozzánk, és azt mondja minden virág, hogy el akar hervadni, de most ez a virág azt mondta, hogy ezt meg kéne locsolni, és most légy szíves, locsol meg az öllet. Hát csak alul lehet. Hol? Király lesz. Beírjam bele. Nem, te csak nyom. El fog robbanni. Oda rajja, már nem hagyja. És fog meg. Nem akar nőni. Fogja. Szeretném használni. Na, akkor már letehetem? Hát akkor köszönöm szépen!